én vágytam az operára, mert ugye az egy nagyon, nagyon klassz dolog. Koncertezni is nagyon jó, de azért van egy teljesen, igen, szóval egy más, szerintem más adrenalin szint is egy opera produkcióban színpadra lépni. De hát színésznőnek készültem, de bennem ez nem vált így külön, hogy énekes, meg prózai színésznő, meg nem is nagyon tudtam, színésznő és kész. És nem is akartak csábítgatni? Amikor fölvettek a főiskolára, és Szterszky Adrien volt, ugye tanultunk hangképzést, igen. És Szterszky Adrien volt az énektanárnőm, ő biztatott és mondta, hogy elég szép terjedelmű hangom van, és hogy lehetne vele valamit kezdeni. Meg hát egyáltalán boldogok voltak, hogyha a prózisták közt akadt, aki szívesen és elég jól is énekelt. Úgyhogy ő biztatgatott, és mondta, hogy hát a pályám során nagy hasznát veszem majd az énektanulásnak. Mondjuk ebben teljesen igaza is volt. Aztán összekerültem a férjemmel, aki zeneszerző volt, és anyósom szerette volna, hogy akkor rögtön diploma után, a prózai színészi diploma után jelentkezzem a Zeneakadémiára. Ő ott korepetitor volt, és sokszor kísérte a felvételin is a pályázókat, tehát tulajdonképpen tudta, hogy esetleg alkalmas vagyok, és hát szerette volna, hogy miután sejtette, hogy a férjemre milyen karrier vár, hogy hát akkor én menjek vele. De engem akkor annyira maga a prózai színésznőség csábított. A másik talán az volt, hogy korán megéreztem, hogy mekkora felelősség egy énekes pályája. Szóval, hogy azzal kelni reggel, hogy van-e hang, és hát, hogy mennyi tanulás emellett, ugye, mert hát zeneileg egy énekesnek olyan képzettnek kell lenni, még ha nem tudom, hogy játszik egy hangszeren, de hát kottaolvasás, stb. Egy picit sajnálom most már, de hát később bánat gondolat, hogy nem hallgattam anyósomra, és talán másként alakult volna az életem, de mondom, hogy az őrületes felelősség, ami az énekesi pályával jár, azért az mindig riasztott. Féltem magamtól, hogy nem vagyok olyan fegyelmezett, hogy azt én végig tudjam csinálni. Még az Adrienne visszakérdezni, igen. Hogy miket énekeltetett veled főiskolán, hogy milyen kihívások elé állított? Hát ilyen könnyű kis Mozart dalokat. Vagy áriáskákat. Áriáskákat, igen. De volt egy nagyon mulatságos dolog is, ezt ugye nem a Szterszky Adrien találta ki, hanem egy másik zenetanár, a Bergl Hédi, hogy énekeljem a Sámson és Delilából a Delila bosszú áriáját, amitől a Nádasdy Kálmán úgy csúszott le az asztal alá a röhögéstől. Eszméletlen lehetett az ordító ellentét, a kinézetem, és a Sámsont a végzetet. Most nagyon őszinte leszek, és ez most blaszfémia a számból, de én nem szerettem az operát. Tehát én nem nagyon tudtam elképzelni azt, hogy operát fogok énekelni. És ennek egy lelki oka volt, vagy egyszerűen csak visszajogtál a teatralitástól? Nem tudtam magam egyszerűen elképzelni ebben a közegben. Meg zavart az, hogyha elmentem egy előadásra, zavart az, hogyha nem értettem a szöveget,
nem értettem a intonációt, tehát hogyha mondjuk olyan énekes volt a színpadon, aki nem foglalkozott azzal, hogy az intonáció tökéletes legyen, vagy hogyha valakinek túl van volt a vibrátója, ezek engem kizökkentettek rendkívüli módon. Tehát igazából nem a műfajt nem szerettem, hanem azt, ahogy előadják. Tehát, hogy az igényességét vitattad. Igen, ez így nagyon zavart. Ez zavart az, hogy magyarul megy egy előadás, de hát nem értek belőle egy szót sem. Tehát, tehát ennek így úgy annyira értéke nincsen, tehát így. Tehát, hogy aztán persze, amikor megismerkedtem a barokk zenével, a barokk operával, akkor ez teljesen más, ez valahogy sokkal közelebb áll hozzám, és ösztönösen megéreztem, hogy a hangomnak is ez a stílus sokkal jobban fekszik. Úgyhogy aztán valahogy az élet is úgy rendezte, hogy végül is barokk és Mozart operák léptem föl, tehát nem is sokat, tehát hogy én alapvetően nem tartom magam opera énekesnek. Teljesen mindegy, hogy operett vagy opera, mindegyiket ugyanazzal a hanggal kell énekelni, és nagyon jól. Azt, hogy milyen stílusban, az egy másik történet. Erre vannak korepetitorok, erre vannak megfelelő szakemberek, akik egy adott pályára ráállítják az embert. Átjárás is van a két ház között, még hogyha nagyon nehéz is. Lám én is eltöltöttem az Operett Színházban pár évet, és amikor átkerültem az operaházba, akkor a nevemet nem tudták, hanem azt mondták, hogy az operettből, aki jött, az a fiú. Aztán eltelt egy év, másfél év, akkor megtanulták a nevemet, és akkor már nem volt fontos, hogy honnan jövök. Most, hogyha valaki musical énekesnek megy, számomra nincs olyan, hogy musical énekes képzés. Számomra van egy hangképzés, ahol tanuljon meg jól énekelni, és hogyha te most egy musical vonalon szeretnél elhelyezkedni, akkor azokat a stílusjegyeket, amik kell a musical énekléshez, azt tanuld meg, és akkor hosszú távon tudsz végigcsinálni egy pályát. Nem 1 évig, vagy 2 amíg a hangszalagot bírja. Mert aztán utána tönkre megy a hangszalagod, és ott leszel egy boldogtalan ember, és akkor már kapkodhatsz. És ami csodálatos a musicalban, ugye, hogy rengeteg műfaj keveredik benne, tehát az ember találkozhat olyannal is, ami szinte operai minőségű, lehet az, hogy szinte rockszámokat kell énekelnie, gospelesen kell énekelnie, és ott egyszer csak kibukik az, hogy vagy csak egyfajta valaki, és azt az egyet tudja, vagy tud moduláltan énekelni. Ezt például abszolút indítól tanultam meg, a modulált éneklést, és amit én például most a szinkronban rengeteget használok, mert ugye szinkronban is énekek nagyon sok rajzfilmfigura hangján, fiú hangon, gyerek hangon. Az azért van, mert hogy megtanultam ezt a fajta moduláltságot, hogy mit kell csinálnom a hangommal, hogy mit hova kell tennem, hogy ez most csak úgy szóljon, vagy csak így szóljon. És tényleg annyira szeretem a műfaji sokszínűséget, amit én azt érzem, hogy a musical tud megadni. És ebből a szempontból én az operát sokkal kötöttebbnek érzem. Tehát azt gondolom, hogy ez egy olyan fajta eljegyzettséget jelent, pont a tisztelet által is azért nem megpróbáltam, mert azt mondtam, hogy azt jól csinálni, az egy nagyon komoly döntés, és akkor azt kell csinálni. Szerintem nem lehet, nem tudom, tényleg nagyon komolyan jó operát énekelni, és akkor másnap elmenni, és egy Aretha Franklin számot eltolni egy születésnapi buliban. Tehát, hogy szerintem ez a kettő nem fér egyszerűen össze. Mivel prózát is játszom, és olyan zenés darabokat, és olyan koncerteket, amik más-másfajta hangképzést igényelnek, ezért én azt gondolom, hogy ha klasszikussal foglalkoznék, akkor sok mindent el kéne mellette felejteni. Tehát minél több zenével foglalkoztam, minél több mindennel foglalkoztam, annál inkább látom, hogy ugye az opera az ugye a csúcsok csúcs, tehát az van a legtetején, az áll a legtetején, annak van a legnagyobb hatása, az a legnehezebb. Tehát én is emlékszem, hogy nem állt közel hozzám egy ideig, azt mondtam, hogy hát ez komolyan, hogy ezt kell hallgatni, hogy emberek így énekelnek, hogy ennek mi értelme van. Mondtam ezt, nem tudom, kamaszkoromban, amikor
az ember csapódik ide meg oda, és azoknak a zenét hallgatja, akik éppen a baráti köréhez tartoznak, és aztán később pár év múlva visszahallgatja azokat a zenéket, és azt mondja, hogy Jézus Mária. Az opera is olyan, mint egy ilyen bor, amihez föl kell nőni, tehát hogy egy idő után, hogyha már az ember csúcsborokat kóstol, akkor már megérzi, hogy melyiket csinálták tablettából, vagy melyik az, ami gagyi. Aki mondjuk szakmabeli, tehát vagy színészettel, vagy zenével foglalkozik, és elítéli a klasszikus műfajt, az egyszerűen kicsit fél, tehát hogy fél attól, vagy van benne egy olyan görcs, hogy ő ide soha nem fog felérni, vagy hogy ő nem lesz így megtisztelve, vagy hogy amit ő csinál, annak nincs akkora hatása, mint amikor egy áriát elénekel valaki, és akkor leborulnak a lábai elé, és nem tudom, 10 percig tartó taps van. Tehát, hogy ezeket valaki megtapasztalja, valaki meg olyan műfajjal foglalkozik, amiben nincsenek 10 percig tartó tapsok, ettől még el van ismerve, csak más, amikor az ember szembesül ezzel, hogy igen, hogy ez egy ilyen műfaj, hogyha egyszer eljutsz odáig, és tényleg ezt választod, akkor már nyilván nem lépsz vissza, tehát akkor már nehéz visszalépni onnan. Teljesen érthető módon.